A március 14-i mondhatni eléggé szokatlan időjárásnak köszönhetően Gútán és környékén is szükségállapotot hirdettek. A város összes bekötő útját a rendőrség lezárta. A legkatasztrofálisabb helyzet Gúta és Nemesócsa között volt, ahol a hóátfújások miatt több autó elakadt. Pénteken délelőtt Németh Ivett, a hivatalvezető, így vázolta fel a helyzetet. Tudomásunk szerint közel 200 autó van beragadva, és hát jelen pillanatban is olyan a helyzet, hogy még ezt se tudták kezdeni a mentési akciót. Tegnap éjjel, egész éjjel így mondanám, fokozatosan érkeztek a megmentett emberek, és őket meleg teával, meleg kávéval vártuk, és fokozatosan elszállásoltuk kint a sportpálya melletti szálláshelyen. A sportszállóban közel 40 ember éjszakázott, akik számára a városvezetés, a nyugdíjas otthon igazgatója és alkalmazottai segítségével a meleg tea és kávé mellett pénteken reggelit, majd ebédet is biztosított. Az itt rekedtek nagy része az érsekújvári járásból volt, de még lengyel és ciprusi is akadt közöttük. Korán reggel elindultunk Dunaszerdára dolgozni, Lévai járásból minden nap oda járunk, és mikor elindultunk hazafelé délután 5-kor, már elkezdett ez a hó, nekünk itt ilyen kalamajkát okozott. Hát idáig elértünk, volt mennyi lehetett, ilyen 6 óra, 4-7 lehetett, aztán megálltunk, mert hát nem lehetett tovább jönni. Még valamit tudtunk előre menni, amennyit lehetett, de aztán annyira, hogy el volt tisztára tollaszolva, be voltak fújva az utak, járatatlanok voltak, aztán vártunk. Fél óra, egy óra elteltével jöttek a tűzoltók, azt mondták, hogy muszáj várni, nem tudják elhúzni az autókat, amik elakadtak, és hogy majd evakuálnak minket valójában. Amit aztán meg is tettünk, elvittek aztán a rendőrök a városházára, onnan pedig idehoztak. Pénteken 10 óra tájékán a tűzoltóság és a katonaság több lánctalpas nehézgépjárműt szállított Gútára, melyek segítségével fokozatosan szabadították ki a hófogságában maradt autókat. Kockás Beáta alpolgármester asszony elmondása szerint késő délutánra a Gútából kivezető utak a Nemesócsai kivételével járhatóvá váltak. A rendkívüli állapot miatt elmaradt a március 15-i ünnepség, valamint a magyar nyelv és irodalom írásbeli érettségit is hétfőre napolták el. Televízne vysielanie je súčasťou projektu pod názvom Informácie o cez hranicu v prihraničnom regióne Post-Danubí, Crossing Borders by Information in the Post-Danubí Border Region, ktorý sa realizuje v rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika – Slovenská republika. Az elkészült műsor az információval a határon át a Ponts-Danubi régióban Crossing Borders by Information in the Ponts-Danubi Border Region című projekt részeként a Magyarország-Szlovákia határon át nyúló együttműködési program támogatásában valósul meg.